Egy gyönyörű napot mindenkinek, András vagyok az ABN-től. Ma egy érzékeny témát fogunk feszegetni, a németek és az arrogancia. Sokan úgy tartják, hogy a németek az arrogancia világcsúcs tartói, de hogy igaz-e ez egyáltalán, vagy hogy mi áll a mögötte. Ma erről fogunk beszélni, illetve a videó végére tartogatok nektek pár hasznos tippet, hogy érdemes Németországba kommunikálni, hogy minden területen sikeresek legyetek. Biztos többen tapasztaltátok már Németországban, hogy a németek azok spórolósan bánnak a mosollyal, kedves szavakkal, különösen munkakörnyezetben csak igen, nemmel válaszolnak. Ez arrogánsnak tűnhet olyan embereknek, akik külföldről érkeznek, nem ismerik a német kultúrát. Előfordul, hogy valaki autót szeretne vásárolni itt Németországban, és akkor olyan érzése van, hogy tulajdonképpen nem is akarnak autót eladni neki, csak minél hamarabb megszabadulni tőle. Hogy voltatok már akár más élethelyzetben itt Németországban így, amikor úgy éreztétek, hogy nem kedvesek veletek. Hogyha van ilyen irányú tapasztalatotok, azt mindenféleképpen írjátok meg. Ha északabbra megyünk Németországba, akár Hollandiába, Svédországba, vagy éppen Dániába, akkor még jobban érezhető az embereknek a ridegsége. Tehát, hogyha például onnan jönnek ide Németországba, akkor abszolút nem annyira észrevehető, mint mondjuk Magyarországról, ahol sokkal kedvesebbek, meg közvetlenebbek az emberek. Egyébként Németországban is ez a típusú dolog, amit arroganciának definiálnak sokan, ez tulajdonképpen ez csak egy külső maszk. Ez azt jelenti sokszor, hogy tulajdonképpen figyelj, jól vagyok, köszönöm, hagyjatok békén, nem is kell hozzám szólni leginkább, de hogyha oda megy az ember és elkezd emberekkel beszélni, akkor valójában egyébként nagyon kedvesek, segítőkészek, tehát abszolút nem olyanok, mint amilyennek elsőre tűnnek. Egyébként erre a hagyjál békén, teszem a dolgomat dologra, erre több ezer példát tudnák mondani, de egyébként a legtipikusabb talán, amikor valaki autót szeretne vásárolni, hogy bemegy egy autószalomba, hogy érdeklődik, és akkor mondják, hogy jó, oké, mi a neve és milyen időpontja van, és akkor mondja, hogy ja, nincs időpontja, akkor egyáltalán mit keres itt? Mert a németek nem szeretik azt, hogyha valaki csak úgy fölbukkan az életükbe, anélkül, hogy ők tudnák előre, hogy ki jön, mi jön, tehát nekik ez abszolút nem fér bele. Egyébként csináltunk egy másik videót, mindenféleképpen érdemes megnézni, ez a terméről, hogy tulajdonképpen, hogy német fejjel tudjon gondolkodni az ember, ide fölrakom nektek a linket valahova fölülre. Röviden tulajdonképpen a németek azok nem túl spontának, nem szeretik a változásokat, erről egyébként már másik videóban is beszéltem, ez lehet akár utcai szituációban, vagy akár autóvásárlás, bármilyen egyszerűen, vagy akár barátkozásra egyszerűen, nem olyanok, hogy hello, szevasz, szia, mi van. Magyarországról ez ugye furcsa, mert nyilván közvetlenebbek az emberek, nyilván ti is sokszor tapasztaljátok azt, hogy az emberek ismeretleneknek elmondják a fél élettörténetüket, ez Németországban ismeretlen ez a dolog, tehát ez több idő kell, úgyhogy nem arroganciáról van egyszerűen szó, ez egy önvédelmi funkció náluk, illetve nem szeretik a németek az időpocsékolást, azért igen, nem térjünk a tárgyra, van is egyébként ugyanúgy német mondás is erre, hogy magyarul is azt szokták mondani, hogy sok beszédnek sok az alja, németül is van ilyen, és ők úgy vannak el, hogy gyorsan mondd meg, hogy igen, nem, mit akarsz. Egyébként ezt a dolgot nagyon jól az előnyötökre is tudjátok fordítani, nem kell hosszasan magyarázkodni, ha szeretnétek bármit, mondom még egyszer, akár autós ügyben, vagy akár munkakörnyezetben, vagy üzleti dolog németekkel kapcsolatban, igen, nem, és el van intézve minden, illetve hogyha előre jól kiszámítható dolgot szeretnél, illetve minőséget, akkor Németországban egyébként mindenképpen jó helyen jársz, tehát lehet az akár házépítés, bármilyen dolog, tehát biztos lehetsz benne, hogyha az meg van előre beszélve, valamikor olajozottan fognak menni a dolgok. A németek egyébként saját maguk is gyakran nevetnek a saját szabálybetartásaikon, illetve a távolságtartásaikon, de mielőtt tovább megyek a tippekre, még egy dolgot szeretnék, egy érdekes dolog, amiről kevesebb szó esik, ez pedig a német korrigálási kultúra. A németekre azt is szokták mondani, hogy nagyon direktek, ez azt jelenti, hogy ha mondjuk valamilyen olyan szituáció alakul ki, akkor ők nem fognak körtörfalazni, meg fogják mondani, hogy ez nekik tetszik, vagy ez nem tetszik nekik, sőt, előfordult, hogy az ember az utcán sétál, és oda jönnek hozzá, és azt mondják, hogy figyelj, ezt ne így csináld, vagy ez pont, hogy így csináld, és ez a társadalom része ez, hogy szeretik kijavítgatni az embereket. Egyébként például az amerikaiaknak furcsa egyébként, mert ők inkább udvariasak, ők köntörfalaznak, nem mondják meg a véleményüket. A németek úgy vannak vele, hogy azért, hogy valamit jobbá tegyenek, hogy kicsit ők ezt úgy érik meg, hogy segítenek is a másiknak, hogy ők megmondják tulajdonképpen, hogy mit, hogy szeretnének, illetve kikorrigálják. Tehát az első dolog az, hogy Németországban, hogyha szeretnél bármit intézni, vagy akár autót venni, vagy üzleti dolog, ne várd, hogy piros szőnyeget gurítsanak le előtted, és hogy körbepuszíjanak. Készüljél fel egy tárgyilagos kommunikációra, és akkor nem fog csalódás érni.
A második tipp pedig, hogy légy udvarias, ugyanakkor lényegre törő, kerüld a hosszú beszélgetéseket. A harmadik pedig, ahogy sokszor már mondtam, hogy ne felejts időpontot foglalni mindenhez, bármilyen dolgot is szeretnél csinálni, és akkor szívesen fognak téged látni. A négyes dolog pedig, hogy ne vedd magadra, ha nem kedvesek veled, ez nem ellened szól, ez egyszerűen csak egy társadalmi szokás. Az ötös dolog pedig, ha esetleg problémád van itt Németországban, akkor jelezd udvariasan, ugyanakkor direkt módon egyszerűen, hogy ez és ez így van, és hogy ezt szeretnéd megoldani. A hatos dolog pedig, hogy Németországban is lehet jó barátságokat kötni, csak idő kell hozzá. Hetes dolog pedig, hogyha megmondja valaki, hogy mit csináld, akkor, hogyha nem releváns a dolog, akkor egyszerűen csak ignorál. De egy valamit nem szabad elfelejteni, hogy a kedvesség az nemzetközi dolog, hogyha bármilyen élethelyzetben te csak kedves leszel az emberekkel, illetve attól függetlenül, hogy érzed, hogy ők hogy viselkednek veled szemben, az mindig csak segíteni fog neked. Tehát ezt tudom nektek mindenféleképpen javasolni. Köszönöm szépen, hogy ismét velem tartottatok, vigyázzatok magatokra!